Na sziasztok emberek, én Blade készítem, hogy láthatjátok a Terraria következő része, amiben szedem magamat, és elmegyek felfedezni. Remélem, hogy nem fogok meghalni, de nagy valószínűséggel meg fogok. Szóval, ja. Már van új baltam, és azt csináltam, videón kívül mégis nem nagy cucc. Még mindig nem jött új NPC. Mi eléggé nagy kár, mondjuk ez a Murphy vagy mi szokott általában lenni, az mondjuk eléggé jól jönne. Jó. Szóval annak örülnék, hogyha az jönne. De hát sajnos nem jön. Túl fáradt hozzá, túl fáradt ahhoz, hogy ide jöjjön. Mondjuk az öreg eladó. Na mindegy. Egyszer majd csak jön. Egyébként nem tudom. Wow. Hogy valami olyan felvevő program kéne nekem, amivel több időt tudnék felvenni. Szóval, hogy ti tudtok olyan felvevő programot, ami több ideig tudná felvenni, mint 10 perc, és ingyenes, akkor annak a nevét légy szíves írjátok le, vagy linkeljétek be az oldalt a leírásba, vagy a kommentek közé. Szóval aki ezt megtenné nekem, mondom, nagyon szépen köszönöm. Mert ez így nem túl jó. Ezt be kell vallani, hogy így csak minden videó 10 perc, és döglök meg. Hát, ja. Inkább elmegyek jobbra. És jobb ötlet lenne. Ott egy chest, amit ugye már kifosztottam. Igen, azt már kifosztottam. Mindenkit megölök, akit tudok. És ott egy madárka. Gyere vissza, te madár. Gyere, gyere, ó, gyere. Na gyere, ugorj felém. Ugorj már meg. Hát, igazából, aki nem tudná, vagy aki nem játszik Terrariával, annak elmondom, hogy minden pályának a legvége, mondjuk egy jobbra vagy balra a legvége, az mindig egy tenger. Szóval, és az, abban van ilyen cápa, rák, medúza, meg ilyenek, és van valami víz alatti chest is, amit én már egy párszor ugye találtam, onnan tudom, meg havarom is mondta, akivel játszani szoktam, nem Bépóváról beszélek, hanem egy másik emberről. Szóval vele szoktam nagyon játszani, aztán ő megtalálta, aztán mondta nekem. Szóval egyelőre ennyi. Hozzá innen a fityába már. Hozzá innen. Eléggé könnyű legyőzni. Tényleg kaktuszkard! Ez jól lenne, hogyha lenne. Szerintetek van kaktuszkard? Nem tudom, lehet, hogy van. Azért kivágok egy pár kaktuszt.
valahol itt van egy kukac. Hallottam a hangját, ahogy ásott. Már megint egy kis jó, maradjál is nyugton ott a homokba. Kaktusz pickaxe az nem kell, hogyha esetleg van. Ó, ezt tudjátok mit jelent? Lehet, hogy lesz repülőszőnyegem. Mert havarom itt, ezen a helyen talált egyszer, ami olyan 10 másodpercig lehet, 10-20 másodpercig lehet repülni. Ami azért jó. Bezártam, hogy ne jöjjenek utánam a slime-ok. Egyébként majd, hogyha találnék egy Eye of csúcsú szemet, meg jobb cuccaim lennének, akkor én majd megölném így videóba az Eye of csúcsút. Ugye? Az jó. És repülőszőnyeg! Hát beszarás! Egyből! Ez az! Na, aha, az ilyen. Wow, az tök jó. Akkor, hogy esetleg lemennénk a pokolba, akkor nem kell annyira aggódnom. Mert tudok repülni. Egyébként, mit adsz? Millispeed. Nem túl nagy cucc, de azért legalább ad valamit. Jó. És ugye itt egy bánya, ami sivatagi. Most sivatagi bányák azok nem olyan rosszak. Csak sok a szörny benne, az a baj. Szóval még hogyha gyenge vagy, akkor meg nem annyira jó. De hát... nekem az is jó. Volt egy kis platinum ore. És valami hunter potionom is. Na nem baj. Laser szám volt. Vannak egy páran. Na mindegy. Ezt így tudtam megoldani.